és látunk egy újabb jó startot. Elindult a hatodik futam a Casino Royale Handicap. Egy közelmúltban a Kincsenparkban versenyző lóra emlékezünk. Sambo Sutek csengével vállalja magára a vezetést. Mögötte Headed Deep, akinek sokkal könnyebb a feladata, hiszen legutóbb a Gróf Erdődi Rudolf emlékversenyben jó lovak mögött volt helyezve, jó formát ért el. Narami Mihi pedig nagyon szépen gyorsan kezdett, a mélypálya ellenére is kis súlyával megpróbálja ezt kihasználni, és ér el. Narami Mihi most már az első parádi Viviennel, mögötte pedig ott van Sambo, és összességében jól együtt galopozik az egész mezőny. Anna Gold, Pajs Gábor a szoros harmadik, majd Allegro Assa is viszonylag közel a falon, mögötte pedig regölővel próbálnak még följebb zárkózni. Samver is ott van a boly végén, nagyon-nagyon jól együtt az egész mezőny, amikor a lovak már a túlsó oldal végén járnak. Sambo visszaveszi a vezetést Narami Mihitől, Narami Mihire pedig szépen fölszaladnak most már a többiek. Lehet, hogy a nap legizgalmasabb versenye itt a végén, bár Sambóra egyelőre nem veszélyes senki, Sambo szép stílusban 2-3 hosszal vezet, a mezőny végére csúszik vissza időközben Somewhere. Sambo vezetésével jönnek a lovak a befutó egyenesre, Joel Love egészen kívül fog fordulni, kívül van egyébként Narami Mihi, aki folyamatosan csúszik vissza, és jön Allegro Assai, topsúly ellenére szép verseny fut, Rainbow Rosie rutinos lovasával zárkózik, és Haddad Deep sokkal jobban fut, mint tette ezt a nagy díjban, bár nyerni már nem fog. 150-nel a vége előtt Sambót már nem jön kell erőltetni, Sambo, illetve Allegro Assai, Sambo, Allegro Assai, Rainbow Rosie lehet majd a jó sorrend, Sambo megerőltetés nélkül győz, Allegro Assai mögött a második, Rainbow Rosie a harmadik, Haddad Deep pedig a negyedik.